Sziasztok, üdvözlök mindenkit itt a Klasszikkaszni legújabb adásában. Ma ismét ellátogattunk a 365 Oldtimer Múzeumban, hogy elhozzuk nektek a csatorna eddigi legvagányabb amerikai luxusautóját, ezt a 30-as Packardot. Bemutatásában segítségünkre lesz Jomtov Dániel. Szia! Sziasztok! Tartsatok velünk! Ugye a Packard az ma már egy inkább elfeledett márka, pedig annak idején ez egy ilyen hatalmas hűhának számított. Gyakorlatilag ugye mindig azt mondjuk, hogy a Cadillac volt a luxusnak a jelképe. Ez az 1940-es évek előtt nem így volt, ugye akkor ott volt még a Duesenberg és a 3P betűs, tehát a Packard, Peerless és Pilsero, tehát akinek nagyon bejött az élet, az ezek közül választott. Ugye még volt itt egy kis különbség, mert a Duesenbergek azok ilyen nagyon erősek, ugye 400 lóerősek voltak, nagyon hangosak voltak, tehát azokat inkább az amerikai úgymond új gazdagok kedvelték, a Packard az inkább ez a lenyugodott, arisztokratább jellegű vásárlói kört próbálta megcélozni. Az alapítója az ugye James Ward Packard volt, állítólag ugyanúgy, mint mondjuk a Skodát is egy olyan szándékból alapította, hogy ő vett magának egy nagyon drága korabeli autót, amivel nem volt elégedett, és hát úgy beagyasodott, hogy megcsinálta a sajátját. Ugye így született meg végül ez a 30-as Packard is. Az érdekessége magának az egész márkának, hogyha megnézitek, akkor a hűtőrács az kettő egymásnak fordított hárfának felel meg, tehát hogyha elválasztok, az két hárfa sziluettjét adja ki. A Packard ugye egy elég szerencsétlen sorsú vállalat volt, mert tényleg egy ilyen abszolút nagyágyúnak számított, aztán ugye a 40-es évek után már elkezdett szegény lecsúszni, és hát az 50-es években egyesítették, vagy ugye fúzióra lépett, hogy ennek a rendes megnevezése, hogy összeállt a Studebakerrel. Ugye 56-ban legyártották az utolsó igazi Packardot, annak is még ilyen jellegű hűtőrácsa volt, de az 57-es és 58-as Packardok már igazából Studebaker prezidentek voltak, csak Packard emblémával, kicsit átdolgozva, tehát kicsit eléggé megcsorbult a Packardnak a hírneve, aztán 58 végén meg is szűnt. Viszont beszéljünk kicsit erről a szériáról, ez ugye egy 1930-as Packard Super 8-as, és annak a dual cowl kialakítását láthatjátok itt, ami igazából annyit jelent, hogy egy autó kabrió változatban, de két különböző kabinban lehetett beülni. Ez ugye a sor 8-as motorral ellátott változat, ami úgymond így a luxus kivitele volt ennek. Mi úgy ismerjük ezt a márkát, mint az amerikaiaknak az ilyen Rolls-Royce-a, és ezért is elmellett a Rolls-Royce Phantom 2-es. Ez a darab hozzánk Hollandiából érkezett, egy nagyon titkos gyűjteményből. Nagyon büszkén viseljük, hogy egy ilyen autó állhat köztünk. Ugye Super 8, tehát akkor 8 hengeres és soros motorja van? Pontosan. Ugye ez a nagyon kibalanszírozott sor 8-as motorral szerették ezt, és nagyon sokáig szerették ilyen a motorokkal gyártani az autókat egészen, hogyha jól tudom, az 50-es évekig körülbelül. Ez nagy lóerőt tudott biztosítani, nagy kényelmet, mert nagyon balanszírozott volt a motor. Ez konkrétan majdnem egy 4 literes változata a Packard Super 8 motornak, ami 3,9 literes. Ugye a Packardnak ez volt az egyik hiba, hogy túlságosan ragaszkodott a soros motorokhoz, meg ott az automata váltónak 55-ben még volt egy kis hibája, a motor eltörte, mert túl erős volt a kétfokozatú ultramatikus váltóhoz. Ugye ez egy Phaeton karosszériás autó, és még külön el is van választva a két üléssor egymástól. A hátsó résznek van valamilyen érdekesség, hogy mutattuk, vagy beszéltük a videózás előtt, hogy van külön légbeömlője, ugye van saját szélvédője. Konkrétan van egy saját kis, úgymond régi légkondia, hogyha ezt kinyitották az utasok, akkor kaptak egy külön légáramlatot így a lábukhoz. Igazából van egy külön elválasztó üvegfelület is, hogy így picit még jobban el legyenek választva a sofőrtől. Ugye láthatjátok, hogy kinyitjuk magát az ajtót, akkor ennek egy külön teleszkópja van ennek az egész kabintetőnek. Ugye ez egy kabrió kivitelű volt, úgyhogy az igazi nagy luxust képviselte. Igen, és legutóbb hülyeséget mondtam, mert azóta kiderítettem, hogy van különbség a Phaeton és a kabrió limuzin között. Ez azért Phaeton, mert nincsenek oldalablakai. A rendes kabrió limuzinnak ugye le lehetett
tekerni, a Phaetonnak meg ilyen kivehető ablakai voltak, ez egy nagyon pici különbség a kettő között, de ettől függetlenül nagyjából ugyanolyanok. Mit látunk itt mondjuk a sofőr oldalánál? A sofőr oldalánál láthatok egy hatalmas nagy bakelit kormányt, egy nagyon hosszú váltót, ha jól tudom, ez a 3 sebességes kéziváltóval van szerelve, és láthatjátok utólag rászerelt FIVA érvényesítéshez a indexet is, úgyhogy ez tényleg a vezetési élmény nem az elsődleges része volt ennek az autónak, inkább az, hogy mekkora kényelmet, milyen csöndben és kényelemmel lehet ezzel utazni. Ezt képviselte akkor ez az autó. Bemutatom a műszerfalat, addig kinyitnál, légy szíves, a motorháztetőt? Természetesen. Szóval nézzük is meg gyorsan itt, hogy hol ült a sofőr. Ugye ez bőrrel van behúzva. Na, ha ide jöttök, ugye van egy tök szép szimmetrikus műszerfalunk, ugye mind a két oldalon, a sofőr és utas oldalán is van egy kesztyűtartó. Ennek már ugye rendes pedáljai vannak ugye a mai elrendezés szerint, tehát kuplung, fék és gáz, ugye ez még 16 környékén lett standardizálva, és itt szépen bal oldalon egy ilyen nagy kar el van rejtve, az ugye a kézifék, és itt középen a váltó, amit a Dani mondott, de akkor szerintem menjünk és nézzük is meg magát a motort. És akkor ez egy Super 8, ez volt a sor 8-as motor, 3000, hány köbcentis? 3900 köbcentis. Olyan karburátor volt még ebben, amit úgy hívunk angolul, hogy updraft, ami nem tudom pontosan, hogy fordítják magyarra, de annyit jelent igazából, hogy nem gravitációsan esett be ugye az üzemanyag a motorba, így a vákuummal együtt, hanem fölfele ment vákuummal be a motorba az üzemanyag. Úgy ez gyárilag volt befestve zöldre? Szerintem igen. Mert ugye volt még ebben az időszakban, a 30-as évek környékén, hogy azt mondták a luxusautókra, hogy nem csak az autónak kívülről kell szépen kinézni, ugye erre a Cadillac 452-es V16 szériája a legjobb példa, hogy maga a motorház alatt lévő résznek is egy művészi alkotásnak kell lennie, tehát akkor megpróbáltak az amerikaiak ezeket a nagyon hosszú motorokat úgy megdizájnolni, hogy tényleg jó legyen ránézni, és ne csak a szerelő bíbelődjön vele, hanem te, mint pénzes vásárló is örüljél neki, hogyha ránézel. Itt még láthattál ugye mindent, de ez használva is volt ez az autó, ezért nincsen amúgy rendesen most eltakarítva, úgyhogy ezt még vezettük, mielőtt bekerült volna amúgy magába a múzeumba is. Így ezt láthatjátok. Két dolgot felejtettem el. Az egyik, az ugye a 30-as években még voltak kordíszek, mert akkor nem foglalkoztak azzal, hogy mi van, hogyha elütsz valakit. Ugye ez itt egy istennő, aki egy diszkosszal suhan előre. Hasonló korabeli Paccardokat láthatok hattyú motívummal is. Ebben az időszakban cserélték le ezeket a megdizájnolt hattyúkat erre az istennőre, és aztán ez egy darabig még maradt. Itt alatta van valami? Ott van konkrétan a hűtővíznek a betöltője. Aha. Úgyhogy ezt le kellett róla pattintani, és akkor úgy tudtad kivenni, ezt a szép díszt levenni róla, és akkor úgy öntötted be. Egy picit túl melegedett az autó. Ja, és a benzintartályam ez meg rögtön a csomagtartó alatt van, ami nem is egy csomagtartó, hanem egy rekesz, amire ráraktad az ekkora kofferedet, mert ugye akkor még a csomagtartó nem fejlődött ki, úgy mai értelemben véve. Meg ugye a lámpáknak még nem csak a Packardnál, de úgy általában a korabeli autóknak az érdekessége, ugye hatalmas lámpáik voltak, amik azért annyira erősek mégsem voltak. Itt nem az volt a lényeg, hogy a sofőr lásson, hanem az, hogy te lásd, hogy jön valaki autóval. Mert ugye akkor még úristen jön egy autó, ami nem egy hintó, és akkor ez még egy megbotránkoztató, ijesztő dolognak számított. Jó, akkor annyira már nem, de ez volt a lényeg, ugye ez önindítós. Ez önindítós, át lett alakítva, ugye, hogy tudjuk egy picit normálisan is használni. Eredetileg kurbilis kivitelű volt, ezért láthatjátok rajta azt a kupakot ott a hűtőrács alján, az lenne amúgy a kurbilinak a helye. Úgyhogy most már kényelmesen egy gombnyomással be lehet ezt az autót indítani. Köszönjük, hogy ma is velünk tartottatok, ha tetszett a videó, iratkozzatok fel, hogy ne maradjatok le legújabb klasszikusainkról sem. Sziasztok! Sziasztok!